Hát, sziasztok, Cuki vagyok, Cuki Gac. Most a videózáson, most én új vagyok, egy kicsit, és ilyen Minecraft-ozni fogok, ilyen viccesebb videókat is, meg ilyen bizbaszokat is, hogy hát azért legyen ilyen restauráns cuccokhoz, ahhoz is. Értek nagyjából, meg van egy haverom, aki videózni fog is szintén, és vele is fogok venni videókat. Na, az is meg van beszélve, azt is fel fogom venni szerintem. Hát és ennyi konkrétan. Remélem tetszeni fognak a videóim. Most itt sikolymazva vagyok, az arcomat is sosem mutatom meg. Az maradjon titok. És ennyi. Így, és akkor na, sziasztok!